Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves vendégeim! Ajka város önkormányzata egészségügyért díszoklevél kitüntetést alapított, azzal a céllal, hogy elismerésben részesítse azokat a személyeket és közösségeket, akik a város egészségügyi ellátása érdekében kiemelkedő tevékenységet végeztek, és aktívan közreműködtek a gyógyító, megelőző munkában. Ajka város önkormányzatának képviselőtestülete dr. Széplaki Anna Mária házi orvos részére évtizedeken át tartó kimagasló színvonalú, áldozatos és lelkiismeretes szakmai tevékenysége elismeréseként egészségügyért díszoklevél kitüntetést adományozott. Dr. Széplaki Anna Mária Nagyváradon született 1958-ban. Már egészen kicsi korában, 5-6 évesen megszületett benne az az elhatározás, hogy orvos lesz. Az álmai megvalósításához az egyik legnagyobb inspirációt nagybátyja, dr. Széplaki Ferenc orvosprofesszor, a Magyar Tudományos Akadémia köztestületének tagja jelentette számára. Középiskolai tanulmányait a nagyváradi Ady Endre gimnáziumban végezte, kiváló eredménnyel. Majd dacára annak, hogy a román titkosszolgálat emberei nyíltan a tudomására hozták, hogy soha nem lehet belőle orvos, felvételt nyert a Marosvásárhelyi Orvosi és Gyógyszerészeti Egyetem orvoskarára. 1981-ben az egyetemi évei alatt ment férjhez, Antal György, református lelkészhez. A nehéz körülmények nélkülözések ellenére végül kiváló eredménnyel szerzett diplomát 1982-ben. 1987-ben költözött át családjával Magyarországra, Padrakputra, ahol férje lelkészként kapott munkát. A doktornő ebben az évben Csékut házi orvosa, Öcs családorvosa lett. Kezdetben telefon és gépkocsi nélkül a kórháztól kapott kerékpárral járta a körzetét. Kemény és szívós munkával vívta ki páciensei megbecsülését és ragaszkodását személyéhez. Éjszakai hívásokra vagy hétvégi megkeresésekre az orvosi táskát ragadta, betegeit ilyenkor is ellátta. Orvosként fogadta a hajléktalanokat is, rendelőjének ajtaja mindenki előtt nyitva állt. Kiváló diagnosztikai érzékkel látta el betegeit, több mint 40 éves pályafutása alatt. Hamar megtapasztalta, hogy a test a lélekkel együtt tud csak gyógyulni. Praktizálása során a gyógyításban az ember egészét vette figyelembe. A testi tünetek hátterében meghúzódó lelki vonatkozásokkal együtt. Ezeket igyekezett mindig feltárni, ezért a 2000-es évek elején a Semmelweis Egyetemen pszichoterapeuta szakvizsgát szerzett, majd 2003-ban családterapeuta lett, hogy a betegeinek ne csak a szervi bajaik kezelésében, hanem lelki betegeinek is segítsen. A padrakútiak körében közkedvelt és szeretett. Meggyes doktor halála után 2006-tól a Paddagi Városrész házi orvosa körzetét is átvette. Így teljes padrakúti lakosságát látta el egészen a nyugdíjba vonulásáig, 2023. 12. hó 31. napjáig. A mai napig nagyon jó kapcsolatot ápol kollégáival, a kórházi szakorvosokkal, akiktől sok segítséget kapott, hogy a betegek mielőbb hozzájussanak a sürgősségi ellátáshoz. A kimerítő munka és az esti és hétvégi házi orvosi ügyeleti ellátásban is mindig lelkiismeretesen, a tőle megszokott szakértelemmel, empátiával végezte feladatát. Szükség esetén a doktornő jelenleg is visszajár helyettesíteni volt körzetébe, ahol páciensei mindig nagy örömmel fogadják. Ám mindennapjait most már a család és az unokák körüli teendők töltik ki, és teszik teljessé. Nagyon szépen köszönjük Széplaki Anna Mária munkáját, felkérem Schwarz Béla polgármester urat a kitüntetés átadására.
Tessék szépen. Gratulálunk. Köszönöm ezt a megtiszteltetést, hogy ilyen nagy elismerésben részesítettek. Én úgy érzem, hogy csak azt tettem, ami a feladatom volt, és annak örülök, hogy a munkám, a hobbim, az egybe vágott, és valahogy nem éreztem soha tehernek az orvoslást, és szerintem nagyon örülök, hogy ilyen körülmények között dolgozhattam, nagyon jó kollégákkal voltam körülvéve, az asszisztenciám kiváló volt, az orvos kollégákkal jó kapcsolatom volt, és a háttérben azért mindig támogatott a családom. Úgyhogy még egyszer mindenkinek köszönöm ezt a megtisztelő elismerést, és hát más nem tudok mondani, szóval nagyon köszönöm. Még egyszer nagyon sok szeretettel gratulálunk, és hölgyeim és uraim, kérem, énekeljük el együtt a szózatot.